Bielý ples, Hófehérbál. 11. apríla už v túto sobotu. Április 11-én már most szombaton. Bielý ples v Tornali. Hófehérbál tornalján. Göverből származom, Tornalján éltem a gyerekkoromat, és 22 évesen kerültem el a Csalóközbe, Bősre, oda nősültem, de még mindig göböknek érzem magamat. És remélem, hogy minél többen le fognak jönni az első Hófehérbálra, ahol majd fogunk találkozni, bízom benne, és hát szeretnék olyanokat énekelni, ami összeköt bennünket, hogy én elég messze kerültem önöktől, de bízom benne, hogy ez a távolság, ez minél kisebb lesz majd, úgyhogy bízom benne, nagyon jól fogjuk magunkat érezni. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás pozvala na Bielý ples v Tornali, ktorý sa bude konať prvýkrát. Budú tam tance, budeme tam spievať aj my, bude tam nádherná zábava. Ak ste sa ešte nerozhodli, kde strávite 11. apríl 2015, tak nech sa páči, pridajte sa k nám, čakáme na vás. Vážení priatelia, tešíme sa na vás 11. apríla 2015 na prvom Bielom plese v Tornali. Kedves barátaink, nagyon nagy szeretettel várjuk Önöket az első Hófehérbálra, és reméljük, hogy minél többen eljönnek és találkoznak. Dovidenia. Bielý ples, Hófehérbál. Milí priatelia, drahí gemerčania, dovolte, aby som vás tiež pozvala na výnimočné kultúrno-spoločenské podujatie na prvý Bielý ples, ktorý sa uskutoční 11. apríla v sobotu Tornali, kde sa teším na osobné stretnutie s vami. Verím, že sa spolu vynikajúco zabavíme, triezvo a skvelo. Do skorého videnia, moji priatelia. Dovidenia! Kedves barátaim, tisztelt gömörjek! Ezúton is szeretettel meghívlak titeket egy különleges kultúrrendezvényre, az első Hófehérbálra, mely április 11-én szombaton kerül megrendezésre Tornalján. Szeretettel várlak titeket, és bízva egy kiváló józan szórakozásban. Remélem, kellemes perceket fogunk együtt eltölteni. Üdvözlettel, Rigó Mónika! Szép estét kívánok mindenkinek! Bielý ples, zábava triezvo a skvelo. Hófehérbál, a józan szórakozás. Stretneme sa v sobotu, tešíme sa na vás. Találkozunk szombaton, várjuk Önöket!